Az egyik nagy vállalat, amelyik a legjobban befolyásolja a magyar gazdaság összteljesítményét. Csütörtökön sztrájk bizottságot alakított a cégnél a legnagyobb szakszervezet, akik úgy számolnak, a munkakörökben, ahol a legtöbben dolgoznak, átlagosan bruttó 170 ezer forint körüli az alapfizetés, Németországban viszont ennek a többszörösét kapnák. A gyár összdolgozói létszámát érinti. Szeretnénk egy 15%-os bérfejlesztést elérni, alapbérfejlesztést, és egy évre kívánunk megállapodni a munkáltatóval. A cég azt közölte, intenzív tárgyalásokat folytatnak az érdekvédőkkel, és két éves, több lépcsős bérfejlesztésben állapodtak meg egy másik szakszervezettel. A nemzetgazdasági miniszter augusztusban jelentette be, fokozatosan csökkenteni akarják a járulékokat, hogy a munkaadók tudjanak, miből bért emelni, miután egyetlen hónap alatt 40 ezerrel nőtt a betöltetlen álláshelyek száma. Varga Mihály most pénteken tett javaslatot a minimálbér jövő évi 15%-os, illetve a szakmunkásoknak járó garantált bérminimum 25%-os emelésére. A munkáltatói járulékot végül 4%-kal csökkentenék 2017-ben, majd 2%-kal 2018-ban. Reményeink szerint ez nem csak a következő évet, hanem az azt követő éveket is jellemzi. A mi javaslatunk alapján a béremelések mértéke a következő 6 éves ciklusban elérhetné akár a reál értékben tekintve a 40%-ot is. A portfólió úgy számol, nettó 5500 forinttal, nettó 177300 forintra emelkedhet az átlagkereset. Szerintük ugyanis a munkáltatók többsége kénytelen maradéktalanul érvényesíteni az engedményt, a munkaerőhiány diktált a bérnyomás miatt. Éves szinten 66000 forint, és a legtöbb munkavállaló ebben részesülni fog jövőre. A Nemzetgazdasági Minisztérium most azt írta, a bérek emelkedése ösztönzően foghatni a munkavállalásra is, így érdemben fognak csökkenni a betöltetlen álláshelyek. Az MSZP viszont azt mondja, az alacsonyabb keresetűek személyi jövedelemadóját kellene csökkenteni ahhoz, hogy érdemben csökkenjen a munkaerőhiány. Szerintük a kormány súlyosan téved. Hogyha ott csökkentjük az adót, ahol most a leginkább szükséges lenne, akkor ez jó a vállalkozónak is, mert csökkenti a bérnyomást, és elsősorban jó lenne a munkavállalónak. Annak a munkavállalónak, aki most kellő kereset hiány, máshol külföldön keresi a boldogulását. A 4%-os járulékcsökkentés amúgy összességében 200 milliárd forinttal rövidítené meg jövőre az ország költségvetését a portfólió szerint.